Megy. Lerázom a sok azért minden nap 15x3 perc zsákból. Tanuljatok meg pontosan ütni, pontosan és erőseket. Nem kell gyorsan ütni először, amikor nem tudsz pontosan, hanem először lassú ütésekkel. Elképzeled az ütést, mit akarsz ütni, és csak ugye egy. Leütés. Ballal. Forgok. Ezeket mind képzeljétek el először. Amikor már tudjátok ütni pontosan az ákat, akkor belemehet minden, mert ha nem tudsz még ütni, és csak erőből ütsz, sokan össze-vissza, akkor ilyeneket ütöttök. Bunyóban sokféle dolgot lehet csinálni. Harapni is lehet, fület. Meg mindig azt erőltessétek, ami nem megy, ami gyenge. Nekem a bal kezem az kicsit gyengébb. Én azt erőltetem. Csak a bal. Én néha oda kell tennem magamat jobbal is. Jó ez az állvány, jól megcsináltam. Jó lenne valakikkel bunyózni. Hát lemelek a helyi kocsmába, aztán egy-két nehéz fiút megkeresek. Úgy érzem, hogy az első pofonig biztos. Leghatásosabb ütések, testütések. Engem is mindig azzal vertek meg. Testtel. Lerázom a kezem. Sok ballal. Annyit ütök ballal. Már fájnak a vállaim. Itt a gumin is ugrál. Gyere közelebb. Mindig azt mondom az ellenfél. Hoppá! Ez direkt volt. Gumi az kell, lábunkát erős. Ezzel ki tudsz pihenni is.
egy hét és Pogányszentpéterre megnyitom a boxklubomat. Ringharcosok klubja. Mindenkit szeretettel várok, pénzetek legyen. Nem az ember iránti szeretet hagy, hanem a pénz. Mindenkiből ki fogom hozni a maximumot is, de az anyagi helyzetét is megtekintjük. Nem csak a tudását. Én legalább őszinte vagyok. Lesz rádió is a teremben. Zeddától fog szólni. Pofonoktól ég az arcot kaptam. Ez lesz a nóta. És lerázzuk a kezet. Nem melegettem, mert nagyon pedig már egy óráig tűnöztek. Igazi este annyi erőm lenne, hogy 3-4-20 éves elbírkoznák. Kicsit lerázom a kezet. Kapcsolat ki a videót.